Szerintem a Monoszkóp az egy rohadt jó műsor. Törner Csenge, Havas Henrik, az különösen érdekes, de én nem néztem végig. De majd utána tovább evezünk más vizekre is. Csak ezt nézzük meg a videót. Az elejében annyit nem fogok beleszólni. Amúgy a Monoszkóp rohadt jól van vágva. Szép a fényelése. De azt szeretem a Monoszkóba, és azt nagyon hiányolom itthon, hogy szerintem az egyik legjobb műsora a Partizánnak. Nagyon kevés ilyen műsor jellegű műsor van a YouTube-on, szóval hogy fejtsem ki, hogy nem csak interjú, vagy csak valamiről beszélek, hanem így több része van. Például itt az elején általában Jakab felvezeti a témát, még akár véleményt is mond, még egy kis humor is van benne. Van egy visszatérő gag, amiket mindig szeretek, szóval aztán jön az interjúnak is részei vannak, szóval több blogból áll össze a műsor, és szerintem ez ritka itthon, főleg a YouTube-on. Hát nyilván sok idő, és a sok idő meg sok pénz, ezt tudjuk, de örülök, hogy legalább a Partizán az a pénzével kezd olyat is, hogy rendesen, de ők szoktak csinálni ilyen doksi filmeket, minden, de ez a klasszikus műsor, hogy nem csak egyfajta része van, hanem több részből tevődik össze, ami amúgy összefügg, az nagyon ritka itthon, és ezt nagyon értékelem. A Star Wars-ról jut eszembe, most, hogy vége az új trilógiának, kijelenthetem azt a dolgot, amit most kimerek mondani itt mindenki előtt, és nem fog senki egyetérteni vele, de az új trilógiából az utolsó Jedi lett a legjobb film. Ezt így most kimondtam. Igen. Ki kellett valakinek mondani. Így az utolsó, az mekkora egy retek szar volt, ez azóta se tudok magamhoz térni amúgy. Én egyszer nem hittem, hogy lett valami ilyen szinten borzalmasan rossz, hogy ezt így felnőtt emberek így kirakták így, hogy ezt tessék, nézzétek meg. Ez csak így kikívántkozott belőle. Harmadik felvonás. Hogy az összes témát ugyanígy fel tudnám dolgozni. Amúgy tényleg, amikor már ilyen csatornák jönnek létre, mint a Csenge csatornája, akkor aki azon sír, hogy milyen volt a YouTube 10 éve, amikor nosztalgiával gondolunk rá vissza, de azért sok értelmes dolog nem volt, inkább csak szórakoztató, ártatlanul szórakoztató, oké, de milyen jó csatornák jönnek létre manapság is, és mégis ezt valahogy így elfelejtjük mindig. A legelejére gondolok, amikor azon sírnak az emberek, hogy jaj, még amikor mi volt, a játék Partizán, az volt az igazi, oké. Persze, én is szerettem Freddy D-t, de azért nem lehet, örökre csak ilyen dolgok lennének meg. Nyilván tök jó, hogy profibb lett ez a közeg, mert nagyon sok jó tartalomtól elestünk. Igen, így rátapintottál egy fontos témára. Az, hogy én lány vagyok, vagy az, hogy én nő vagyok, az milyen szerepet játszik abban, hogy mennyire lettem sikeres YouTube-on? Ez érdekes kérdés, de szerintem a Csengének a tartalma, szerintem ezt férfi csinálná is. Néznék amúgy. Lehet, hogy az elején így feltűnőbb, hogy egy lány csinálja, és akkor erre egy felfigyeltek, de szerintem ez egy fiú csinálna, és ugyanúgy sokan néznék egy idő után. És nem az attól függ, hogy fiú vagy lány, hanem hogy mondjuk megragadó-e a stílusa, mennyire izgalmasan adja elő. Szóval van egy csomó lány a YouTube-on, aki hát attól, hogy lány, még nem lesz sikeres. A gazdaságot elmagyarázni videókban egy-egy szeletét, hogy közérthetően, az szerintem egy hiány volt itthon, úgyhogy ez szerintem önmagában maga a téma, ami a leginkább érdekes. És a Csenge jól is adja elő, szóval ez tök jó. Valószínűleg vannak emberek, akik meglátják, hogy egy lány beszél gazdasági témákról, és gyorsan ki is kapcsolják, hogy úristen, ez biztos hülyeséget mond meg. Milyen emberek kommentelnek a fesztiválos videóink alá, hogy ennyi ribanc van a fesztivál, akkor miközben semmi utalás nincs arra, hogy ribancok, csak hogy egy fesztiválon, várjál, spoilerezek, sört isznak, és jól érzik magukat. És akkor ezek a férfiak, mi csinálnak? Nyilván azok lesznek, akiknek ez is baj, hogy nem egy professzor adja elő az olyan dolgokat, amit amúgy utána nézéssel és a téma megértésével elő lehet adni, annélkül is, hogy professzor vagy. Viszont 95-től, amikor a hanggal van egy kis problémám. Egyfelől olyan, mintha szénnél lenne utómunkázva, másfelől meg nem állítgatni kell. Szóval Jakab hangja az sokkal halkabb, mint például az interjú alanyok hangja. Nem tudom, mi miatt van, de ezt észrevettem. Kormánnyal. Én voltam a legtöbbet vendég, mert én szórakoztató vagyok, jól is nézek ki.
Hát ez a showman kategória. Így van, és? De tényleg szórakoztató havas. Ezt nem tudom elvitatni. Az, hogy jól néz ki, azt, hogy a lányok eldöntik. Abszolút nem tartok lépést a youtuberekkel. Az jó, miközben YouTube-ra tartalmat gyártasz. Amúgy ez nem gond feltétlen, de büszkének se lennék rá, hogy van egy platform, amit használok, de közben nem leszarom, mi a konkurencia. Vagy hogy működik jól. Sőt, kifejezetten idegesítenek, mert 3 órán keresztül állta a Petivel, hogy valamilyen balfasztól kapjon egy aláírást. Azt se tudja ki az, de már balfasz. Csak azért balfasz, mert youtuber. Tehát Havas is youtuber most, akkor most ő is balfasz. A youtuberek manapság egy csomószor olyanok, mint régen a tévés arcok. Ez van értelmes, kevésbé értelmes. Ez a kedvenc, amikor így ráhúzzuk, hogy youtuber szóval egy idióta, tévés szóval egy zseni. Kinek az aláírása ez? Most hát tényleg érdekel. Mondja, Pityi Palko, mit ne? Ki a tököm? Dancsó a neve. És hát én azt hittem, hogy fejbe lövöm magam. De miért? Hát azt se tudod, ki az. Az miért zavar akkor? Lehet, hogy valószínűleg ilyen sokkal értelmesebb tartalmat gyárt, mint te a tévékbe. Nem lenne nehéz. Mikor Havas Henrik... Ezért már megérte. Havas Henrik reakció videója a Dörner Csengére. Sose gondoltam volna, hogy ilyet látni fog. Alapvetésnek veszik, hogy a minél magasabb GDP növekedés a cél, és a magas GDP-t egyelőnek tekintjük a jóléttel. De biztos, hogy jól van ez így? Dögöm már meg. Ez az első reakció a Csengére. Igen, valami meg hülyeség is az egész. Milyen hülyeség ebben? Felvezetett egy témát, amit most fog kifejteni. Lehet, hogy tényleg Havas az Ultimate Renter, mert neki megállapítja a videó első 15 másodpercében a dolgokat. Ha a GDP növekszik, kurva jó, ha csökken, kurva szar, miközben ez nem is így van. Erről szól a videó. Gondolkodom, hogy maradjak-e ilyen csukifaszú, tehát azt hiszem nem játszunk. Ezt most komolyan mondom, én hazamegyek. Ez kellemetlen volt a Havast, amikor beül egy ilyen trash showba, aztán számon kéri a show-n, hogy én most hazamegyek, mert ez tényleg egy trash. Mint hogyha ott derült volna ki, ez a show egy ilyen. Most felállok és elmegyek, oké? Nincs csukifasz. Nem tudom, hát a férfiak szerintem nagyon-nagyon érzékenyek arra, hogyha mondjuk megvannak olyannal vádolva, hogy ők esetleg melegek. Mindig furcsa nekem, aki ettől úgy óckodik. Hát ha valaki meg volt már vádolva azzal, hogy meleg, akkor az én vagyok. Meg a teki. De hát szerintem sokkal furább lenne, ha mi ezen hisztiznénk. Kőkerekek voltak. A helyiek nem bíztak meg egyetlen. Álljon meg. Hát most én annak idején. De most miért magadról beszélsz? Olvastam Engelstől a természet dialektikáját. Most tudom, a nem divat Engels meg Marx, de ezt már Engels megírta a természet dialektikájában. Ezt a történetet a... Persze. Ezért kell klasszikusokat olvasni. Igen, de éppen azért, mert Engels nem divat, ő viszont szállatreknek ezt elmondja a maga könnyed formájában. De nekem nem mondja, én ezt tudom. Tehát Hát, nekem ez se tetszett. Olyan didaktikus, meg olyan gyerekmesélős. Hogyha a Csenge nem tetszik Havasnak, akkor tényleg kit kéne mutatni, hogy arról bármi elismerőt mondjon. De félek, hogy nem nagyon lehetne olyat, hogy valakit így jóvá hagy most itt. Valljuk be, azért körül lehetne nézni YouTube-on és mutatni olyan dolgokat, hogy ouch. Egyetlen, amivel elégedetlen, na most Havas videókat nézhetne. Na most akkor gyerekek, mesélünk nektek a GDP-ről. Meg arról, hogy Engels bácsi, hagyjuk. Nem, ez egyszerűen korszerűtlen. Ha én majd idős koromban már nem értve az új technológiákat, megpróbálom megmondani, hogy szerintem a fiataloknak mégis mi a menő most a fiataloknál, miközben épp szidok valakit, aki menő a fiataloknál, azt kellemetlenül fogom érezni magam. Ő az, aki bevallotta, hogy egyáltalán nem követi a magyar YouTube-ot, akkor hogy állapítja meg, hogy most mi korszerű, meg mi nem? Igazából van egy kép benne a youtuberekről, és bárki lenne ide betéve, ugyanezt a szöveget mondaná. A diafilmek voltak ilyenek, hagyjon, ne. Mucika, azért most ne hülyeskedjél már. Most azt mondta, hogy cuncika. Mucika. Vagy ilyen mucika. Te mocskos disznó. Ja? Együtt voltunk 20 évvel ezelőtt, fiatal voltam és szép.
És engem miért nem molesztáltál, te dög? Ezt mondtad a telefonban. Henrik, én ezt nem mondtam. De mondtam. Henrik is tudod szerepelni, vagy? Ez kemény. Én meg tudom, hogy mondtam. Egy zaklatási ügyet lehetne egyen jobban kezelni, én azt mondom. Nem túl korszerű a zaklatási ügy kezelése, hogy úgy mondjam. És nekem ezzel nem árt, de magát szerintem annyira kínos helyzetbe hozza, szóval... Annyira korrekten nyilatkozik a csenge, bazzen. Intelligensen nyilatkozik. Kíváncsiak, Havas, bármi önreflexiót tanúsít ezután? Hát, meg kell mondani őszintén, maguknak a Pesti TV-ben volna a helyük. Aki arra tippelt, hogy nem, az nyert. A mocika arra szólt, hogy bazd meg, miért nem vállalod föl, amit mondtál a telefonba? Na, hagyjuk ezt. Értékelni tudom, hogy valaki nem simul be teljesen ebbe a túl agyonlúgozott PC világba, és vállalja azt, hogy amilyen, nem kér mindenért bocsánatod, ezt én adom, ez meg a másik véglet szerintem. Mindenki más elbaszta, csak te nem, azonnantól jó, azért egy minimális önreflexió azért elvárható az embertől, és akkor jobban jön ki az a rész is, amit megvédesz. Azt mondod, hogy igen, ezt elbasztam, nem így kellett volna mondani, lehet, hogy nem kellett volna felhozni, de amúgy ez történt, és erre gondoltam, hogy ez emiatt meg emiatt lehetett volna releváns, jó, de rosszul jött ki, de nem, elbaszta mindenki más. Lehet, hogy még meg is maradt benne, hogy ez a legalább egy kedves szó vagy valami, de... Olyan, mintha a Havas fejében egy kicsit így a világ körülötte forogna, és így minden csak úgy nyerhet értelmet, hogyha abból indulunk ki, hogy én vagyok a legnagyobb király. Észrevettem, amikor arra, ugye volt már egy partizánban ő, amikor a heti hetes volt ott, és bármelyik megszólása csak arról szólt, hogy ő amúgy mekkora király. Mindig erre kell szót terelni, és hogyha valami kívül esik ezen a narratíván, hogy nem abból indulunk ki, hogy én mekkora király vagyok, és belém mindenki szerelmes, akkor így ez a kép egy kicsit megborul, és nem kap értelmet a fejében. Vagy nekem valamilyen furcsa érzésem van. Hogyha én az összes nő, akit én visszautasítottam, azok a Pozsony úttól a Calvin térig állnának. Jó. Nem tudom, amúgy szerintem nem olyan nehéz érezni, hogy mikor vagyunk sértőek egy másik emberrel szemben. Hát az a baj, hogy akinek van empátiája, azoknak nem, de amúgy nagyon sok embernél máshol van a küszöb. Már látható egy csomószor, hogy egyszerűen nem érzik, hogy mikor sértők, nem érzik, hogy hol van a határ, nem érzik. Ezt biztos élőben is tapasztalt már mindenki olyan embert, aki így nem érezte, hogy hol van az a pont, ami már kellemetlen a másiknak. Sztár vagy évtizedeken keresztül, az biztos tud torzítani, mert azt biztos, hogy olyan visszajelzések jönnek, meg biztos, amitől így felértékeled magad, meg aztán csodálkozol, hogyha valaki megelutasít, és az megsértheti az egódat, hogyha az már amúgy is elég nagy. Ja, szóval ilyen szinten ez nehéz. Nehéz, nem lehet elvárni sajnos az emberektől, hogy mindenki érez ezt a határt, mert láthatóan nem érzi egy csomó ember. Szerintem ezt nem nehéz megérezni. Szerintem Havas Kendrick is tudja, hogyha mucikának szólít valakit, az nincs rendben. Szerintem nem. Nem biztos, hogy tudja. Ha nekik van személyes kapcsolatuk, azt tudhatná inkább a Havas, hogy ha már ő 30 éve a médiában van, hogy tudhatná, hogy talán nem egy műsorba fogom így nevezni, attól, hogy még élőben jók vagyunk. Csak annyira beltéres ez a magyar média, hogy szerintem elfelejtik néha, hogy nem egy baráti beszélgetésen vannak, de ha valaki ekkora média szakértő, akkor annak valahogy éreznie kéne, hogy na jó, most nem egy baráti beszélgetés, most ezt talán nem így fog megszólítani. Ja. A YouTube-on... Vagy szólítsa meg így, de akkor meg láthatóan nem érti, hogy működik manapság a média. Miközben amúgy még ebből él. És akkor meg az ő hibája, hogy olyan a munkám, amihez már nem értek. Ez volt a Monoszkóp. Én adtam volna egy kicsit tovább reagálgatnak egymásra. Úgy éreztem, hogy elment a Havas magyarázkodása volt erről az esetről, amit már biztos hallhattunk máshol is, szóval kicsit reméltem, hogy inkább az a rész lesz az kiemelve, amikor egymásra reagálgatnak, de hát nem tudom, hogy a Havas képes-e őszintén reagálni a csengére, vagy úgyis mindig csak magáról beszél utána. Lehet, hogy
nem csak a havas balhéjét kellett volna bevágni, hanem mondjuk így a munkásságának egyéb dolgokat, ami mondjuk nem egy kiemelt eset volt, hanem mondjuk ami általában mondjuk amit csinált a mokkában, vagy ilyenek, hogy arra is érdekes lett volna. De, hát havas is youtuber, és mi nézünk youtubereket, szóval akkor itt nincs vége. A youtuberség szar, a Csenge ez unalmas, érdekel, hogy ő mit hoz a YouTube-ra, mert youtuberként a youtuberekkel kell összemérnem, szóval nézzük meg, ha... Nézzük meg Havast, Nemzeti 1 TV-n. Hát ez az intro az ilyen nagyon ilyen 20 évvel ezelőtti valami Budapest TV, vagy valami kerületi TV-nek az introja lenne. Nem az jut eszembe, hogy 21. század, az biztos. Az a helyzet, hogy kezemben tartom a Magyar Nemzetet, és Borbás Dorka üvegtervező művészről van itt egy cikk. Mutassuk meg Borbás Dorkát az üvegművével. Hanyatlik a liberalizmus, ez a kérdés, megnézzük. Borbás Dorkáról van szó, aki azért érdekes, mert nem áll be az aktuális trendek diktálta sorba. Mi a franc ez? Én is csináltam egy nyomtatott sajtóra reakció videót, riposztról például, meg ilyenekről. Zana Diana jegyzi a következőket. Valószínűleg nem vagyok egyedül azzal a szokásommal sem, hogy itt... Lehet, hogy a Havas az a boomer fókusz csoport. Hogy nem videókra reagál, hanem újságcikkekre és rage-el rajtuk, szóval tanulhatnék pár strükköt. Időről időre, egyre gyakrabban azt érzem, muszáj elmenekülnem valamit. A kapitalista, materialista, darwini elveken alapuló, kizsákmányoló és manipulatív világ elől. Ilyenkor igyekszem olyan helyet keresni... Most attól függetlenül, hogy tetszik neki, vagy nem tetszik a Csenge videó, de hogy ez, amikor arra mondja, hogy ez nem korszerű, és szóval furán veszi ki magát, hogyha elkezdesz YouTube videókat gyártani, és azt mondod, hogy de hát azok milyen korszerűtlenek azok a YouTube, olyan, és aztán meg ezt csinálod, ami... mint hogyha 10-20 év lemaradásban lenne. A bejárattal szemben, most a Kárpát-háza templomról van szó, az oltár fölött ugyanis az egész belső teret uraló, különleges színes üvegrelief engedi át magán a lélektisztító fényt. Na mindegy, hogyha ezután valami értékes gondolatokat mond az újságcikkről, akkor azt mondom, hogy ezt megérte, de meglátjuk, mi lesz. Hoppá, közben elkezdtem olvasni az égő antilopról forgatott filmtervet. Jövő héten... Meg majdnem elájultam az unalomtól közben. Nem van. Gyerünk, mindenkinek kihagyott az agya már az 5. percnél, még annak is, aki csinálja. Csak egy mondat. Verőcő mellett talált a Lósi völgy, és ott van a Kárpát-háza templom. Hallod, Havas, 10 másodperced van, ami kommentárt is hozzáfűzni. És Borbás Dorka üvegművész. Hagyni kéne ezt az üvegművet a Kárpát-háza templom környékén, a Lósi völgyben. Azt hittem, hogy ez olyasmi, mint a fókuszcsoport, de ez tényleg közelebb van a viccelekhez. Szóval felolvasott egy amúgy olyan cikket, amit szerintem nem sok embert érdekelt, és kb. Semmit nem fűzött hozzá. Csak így gúnyolódott egy kicsit rajta, de így a nagy része az volt, hogy felolvasott egy cikket, de az se végig, szóval még annak sem mondanám. Felolvasok egy cikket így nagyjából, hozzáfűzök max. 2 gúnyos mondatot, és ez ennyi volt. Forgatáson, ugye szombaton forgattunk, és akkor szóba került a film FOMO, és akkor mondta a Dorina, hogy amúgy nem tudom, neki egy csomó olyan kisebb youtubert feldob, akinek pár száz feliratkozója van, és ugye a FOMO főszereplője, vagy az egyik főszereplője, annak van egy YouTube csatornája, és most eszembe jutott, hogy amúgy ha Havasi cikkeket olvas fel, bár lehet, hogy ez csak az egyik videója, nem biztos, de most ezt csinálta, akkor nézzük, hogy ő mit csinál, mert ő is mondta, hogy valami cikkeket olvas fel és elemez. Nézzük meg, hogy jobb vagy rosszabb Havasnál. László Panna, 285 feliratkozó. Nagyon jó, ez egyszerűen annyira összejönnek a dolgok, hogy pont témába vág, egyszerűen fantasztikus. Nézzük, hogy László Panna hogy nyomja. Na nézzétek, hogy kikeráztam nektek magamat az utolsó adásra. Utolsó adás? Az utolsó adás?
Jókor jövök én is, most energikusabb, mint a havas, az biztos. Majdnem ilyen youtuberes duma volt, hogy nagyon sokan írtátok nekem, szóval nem. Sziasztok, ez itt a Ki, kivel, hol, mikor, mit csinált eheti adása. Ezen a csatornán minden héten hírportálokat elemzek ki, a hírportálokról kiválasztok 5 hírt, az 5 hírből kiszemezgetem azt az 5 kis pici szót, amelyik leginkább beleillik a ki, kivel, hol, mikor, mit csinált tematikába, végül ezeket a szavakat egybeolvasom, mondattá formálom, és pontozom őket. Még ilyet még nem láttam. Ez valami egyedi koncepcióval előállt, szóval ezt elvitatni nem lehet. Meglátjuk, hogy ez belőle. Ezen a héten az Indexet elemeztem ki. Karácsony Gergely olyat mondott, amire egyik kormánypárti politikus sem volt még képes, akkor sem, amikor ilyeneket mondott. Egy ilyen ember benősül a családba, akkor biztos lehetsz abban, hogy neked kell majd átmenned, hogy összeszereld a bútort, amit vásároltak. Vagy hogy vidékiek is értsék, hogy miről beszélek, tehát ha... Mi az, hogy vidékiek is értsék? Ők nem értették azt, hogy összeszerelni egy bútor? Disznóvágás van. Ezt fel sem fogtam bazdani, lehet, hogy most nem ez összesérte, de most... Hogy lehet így az Orbánnak így beszélni, hogy... Hát, bútor összeszerelésről van szó, de hogy a vidékiek is értsék, most a disznóvágás lesz a példa. Ez a típus a vacsorára jön. Orbán Viktor mellett kiállt Kósa Lajos. Én nem tudtam, hogy ennyi politizálás lesz ebben, de... Itt, én azt mondom, én ezt adom. Becsó Zsolt, országgyűlési képviselő. Kommentálom a aktuális dolgokat, és közben ott a képoldalát, és kicsit ilyen humoros formában. Én kicsit azt mondom, hogy Potyandi Edina inspirációt érzed. Szó, hanem például ellenzéki képviselő nőkről, akkor Víg László ilyeneket posztolt. Hát ez nagyon kedves. Bajer Zsolt szokásosan írt a Magyar Nemzetbe, nekem azonban az egyik kedvenc kiírásom az Tálai Andrássé volt, aki egész egyszerűen csak azt mondta, hogy Karácsony Gergely magasabb, mint egy zsiráf. Karácsony Gergelynek azt üzenném, hogy néha tudni kell nem posztolni valamiről, tudni kell nem reagálni valamire, tudni kell csöndbe maradni. És ugyanezt kívánnám Orbán Viktornak is. Honnan találja meg ezeket, basszus? Mert munka van ezekben a videókban. Úgyis a legtöbb nyugati mocsokkal átmosott agyú libernyákká fog változni a sok internetes szar miatt, amit olvasnak. Megnéznek. Neked már sikerült. Látom rajta, hogy egy libernyák. Csak meg ne találjon a Pesti TV. Óva intellektőre. Ez az egyetlen logikus magyar. Amúgy ez a videó meglepően összeszedett és szórakoztató. Technikailag kicsit gyenge, de hát abban lehet fejlődni, meg az elején mindenkinek technikai hiányosságai vannak. Kicsit egyoldalú nekem, a stílus úgy látszik. Giga kampány indul a több oltásért. Na nem úgy, hogy még több oltást hozzanak be az országba. Ezekkel a celebekkel kiknek akarják népszerűsíteni a vakcinát? Szerintem a nyugdíjasoknak a nagy része azért már be van oltva, vagy kínaival, vagy Pfizerrel. Hát ez ami nem igaz szerintem. Én is bajban lennék a kormány helyében, hogy hogyan népszerűsítsem az oltást. Nyilvánvalóan akik ilyen oltás ellenesek, azok, hogy mondjam, nem a legiskolázottabb rétegek, úgyhogy nem biztos, hogy a... Úgyhogy el tudom képzelni, hogy valakire ez hat, hogy emberek, akiket szeretsz, azt mondják, hogy na mindegy, nem biztos, hogy ez a legjobb módszer, de az, hogyha kötelező lenne, az lenne a baj, egyszerűen ebből nehéz jól kijönni. Minden korosztályból van, aki nem kért vakcinát, és nehéz úgy, hogy minden korosztályra lőjél. Ez szerintem csak egy ilyen kis image, hogy egy kis bizalmat építsen a vakcinákba. Nekem ezzel a kampányal annyira nagy bajom nem volt, hát kis pénzt kiosztattak az összes kormányközeli celebnek is, ezt ennyi. Én láttam már rosszabb dolgot is. Most pedig olvassuk egyből a mondatunkat. A magas és vékony Karácsony Gergely, Maruzsa Zoltán No Vaccine No Party államtitkár úrral, a Normafán, szerdán a Magyar Közlönyben már elkezdték az óvodát. Én erre a mondatra az utolsó adás gyönyöre miatt 10-ből 10 pingvin emojit adnék. Úgy érzem, hogy az egyik oldalban mindent kritizálunk, a másik oldalban meg semmit. Úgyhogy ez talán egy kicsit nekem ami miatt zavaró. De amúgy azt mondom, hogy én megszavaznám neki a bizalmat, de hát ezek szerint jókor értem ide, mert már vége is a csatornájának, hogy mindjárt kiderül. A 10 rész volt, tehát ez egy ilyen első évad volt még csak. Nem mondom azt, hogy nem fogtok velem még találkozni, mert valahol még biztos, hogy fogtok velem találkozni, legalábbis, hogyha minden jól megy.
De megvan a bája ezeknek a videóknak, hogy még azért technikailag nem teljesen jó, de így látszik, hogy lelkesedésből tolja, és beleteszi az energiát. Ilyen szinten én azt mondom, hogy ez korrekt, még hogyha nekem néha egy kicsit egyoldalú is, ez alapján a videó alapján néha kicsit sok nekem, de mindenek ellenére azt mondom, hogy legalább koncepcióval indítottál egy csatornát, beleraktam munkát, szórakoztatóra csinálta, pörgős volt, szóval én azt mondom, hogy ez egy korrekt, hogy elkezdte, aztán hát, még visszatér. De azt nem tudom mondani, hogy teljesen érdi, mert tényleg az Edina például nagyon hasonlót csinál, de attól még nem mondom, hogy az, hogy híreket kommentálunk, az az egy embernek a privilégiuma, szóval valószínűleg, hogyha ő tovább nyomná, akkor egyre inkább megtalálná saját hangját, saját stílusát, és kijönne belőle valami sokkal egyedibb. Azért mindenki, aki elkezdi általában valami által inspirálódik, és ez nem gond. Ő László Panna, két ennel. László Panna, hogyha meg akarjátok találni, de linkelem a leírásban. Már is fejtettem olyan rég volt, de hát a Havassal akartam összehasonlítani, és hát az ég és föld azért. Oké, értem, hogy Havas mögött 30 év tapasztalat van, de ez a lány, azért őt bármikor szívesebben megnézem, mert szerintem sokkal több munka volt benne, sokkal több gondolat volt benne, és valahogy izgalmasabb volt sokkal, mint az, hogy Havas felolvasott két újságcikket, és két mondatot hozzáfűzött. Szóval ilyen szinten, hogyha Havashoz kell összehasonlítanom, akkor ez mérföldekkel jobb volt. Love it, how you love electric, like it is.